Rákai Filip Kálmán producer megcsinálta minden idők legdrágább magyar filmjét, amire 6 milliárd forint közpénzt sikerült összeszedni a magyar kormány legnagyobb dicsőségére, és valóban ki ne örülne annak, ha filmet forgatnak 6 milliárd forintból a magyar nép legszentebb ünnepéről, március 15-éről. Rákai Filip Kálmán szerint az, aki ennek valahogy mégsem örül annyira, legalábbis hazaáruló, de azt tuti, hogy a dollár baloldal Bérence lapos kúszásban közlekedő, idegen szívű ügynök. Az már nem fér Rákai Filip Kálmán fejébe, hogy az ember nem feltétlenül annak nem örül, hogy filmet forgatnak Petőfi Sándorról és a márciusi ifjakról, hanem annak, ha arra érdemtelenek teszik ezt, olyanok például, mint ő maga, aki hozomra kapott 6 milliárd forintnyi közpénzt, hogy megvalósítsa önmagát. Ugyanakkor az olyanok, mint Rákai Filip Kálmán, határozottan úgy érzik, hogy nekik ez a közpénz jár, mert megérdemlik, s különben is. Itt már 14 éven elhonol, s a hatalom arra ad pénzt, amire akar, és annak, akinek akar. Ez a személy pedig történetesen most ő, mert már letett valamit az asztalra, hiszen jó ütembe lépett a tömeg elé 2002-ben, igaz, aznap nem március idusa, hanem április volt, 13-a, és nem is a Nemzeti Múzeum előtt történt mindez, hanem a Kossuth téren, és nem is csak 10 000-en voltak ott, hanem szerinte kapcsiból úgy 2 millióan. Forradalom volt ez is, az is. Bolond, aki a nüanszokon fennakad. Rákai Filip Kálmán egyébként szereti hangsúlyozni, hogy ő és alkotótársai nem sajtpapíron dobták össze a csavaros fordulatokat tartalmazó forgatókönyvet, hanem hosszasan töprengtek rajta, beleszőve a gonosz megtestesítőjét és egy klasszikus dollárvindisgrécet, nem is a féle Rubel Paszkevicset, a különbség, mint tudjuk, potomság, ahogy azt Petőfi mondaná, orosz pikásokkal a háta megett. De ne hasogassunk szört, van okunk örömre, hiszen Rákai Filip Kálmán elárulta, hogy már dolgozik 1526 történetén is, nyilván a mostanihoz hasonló mottóval, vagyis ami történt és ami történhetett volna. Lehet, hogy most első Szulajmán hadai nem izzúzzák szét második Lajos seregét, aki aztán nem is fullad vízbe, és nyilván lesz itt ármány és szerelem. Ja nem, hiszen a Schiller, de Cselszövés bizonyosan. Dózsa György is biztosan megerősíteni, hogy Szapolyainak rohadt súnyi tekintete volt. Igaz, nem feltétlenül tudjuk, hogyan is nézett ki Szapolyai, de ez nem zavar senkit, amióta az Origo a Petőfiékről 6 milliárd forintból leforgatott műről áradozva kétségtelenül formabontó, ám sajtótörténeti módon állapította meg, hogy a Berettyán Nádor, a Nemzeti Színház színművésze döbbenetesen hasonlít a költőre, bár valójában nem tudjuk pontosan, hogyan nézett ki Petőfi. Viszont legalább Dózsát sem ültették tüzes trónra, ezt már Petőfi költötte a történethez, s ha ő így belenyúlhatott a magyar történelembe, miért ne tehetné meg ugyanezt Rákai Filip Kálmán is, ugyebár? Akárhogyan is, vannak olyanok még az ő szellemi köréből is, akik elégedetlenek lettek az alkotással, közéjük való Bencsik András, akit nem igazán lehet elhajlással vádolni, miután 30 éve is a szovjetek hősiességét zengte, ahogy most is az oroszokért áll ki tiszta szívvel, igaz, akkor a Népszabadságpárt rovatának munkatársaként, most a Demokrata főszerkesztőjeként lelkendezik. Na most úgy tűnik, Bencsik szerint a Most vagy Soha című alkotás egy nagy rakás szar, amire Rákai húsvét szelleméhez méltó úgy reagált, hogy 2000 éves történet, nagy csütörtökön és nagypénteken mindenkiről kiderül, kicsoda is valójában, ami elég nyilvánvaló utalásnak tűnik Júdás személyére. Vagyis elképzelhető, hogy Rákai már egy újabb forgatókönyvben is dolgozik, ha az is az, ami történt és ami történhetett volna mottóval készül, akkor már most kezdhetünk izgulni a megváltóért. Vagy inkább nem. Vagy mégis, de bonyolult történet ez. Akkor ennyi.